Igen, ez most már ebbe a tanévben nekem a második ilyen, hogy is mondjam, idézőjelben rossz cselekedetem az internettel kapcsolatban, a Facebook bejegyzésemmel kapcsolatban. Az egyik ősszel volt, akkor egészen pontosan emlékszem, hogy arra a levélre reagáltam, amikor 40 valahány baloldali értelmiségi panaszkodott Magyarországról Angela Merkelnek a migráns üggyel kapcsolatosan. Na most én ezt az írást, valakinek az írását megosztottam, és ezt írtam fölé. Azt hiszem szóról szóra tudom mondani, hogy jobb helyeken a hazaárulásért golyó vagy kötél jár, valami ilyesmit írtam. Én nem konkretizáltam, hogy én most kérem, nem kérem a kötelet vagy a golyót, én tettem egy megállapítást. Mindenki nagyon jól tudja, hogy 37 tagállamban, az Egyesült Államokban, a demokrácia tetejében, ott van halálbüntetés. Európában nincs, csak Belarusziában. De van egy csomó más helyen is. Én nem kértem senkire, de tűrhetetlen, hogy egy hivatalban lévő magyar kormány olyan cselekedetét bírálják ilyen alpári módon, bárkik, lehet az baloldali, jobboldali, bármilyen, én nem vagyok pártember, hogy a magyar emberek érdekét, itt most a migráns ügyről beszélek, védve a kormány támadják valakinél, aki ki tudja milyen indítatásból, de védelmezi. Ő Angela Merkel. Na mi van ma? 2016-ot írunk, ugye az egész európai normális közösség látja, hogy ez a Willkommens kultúr, ez egy óriási tévedés. Hát nem mehet senki a saját választópolgárai ellen sem Németországban, sem Magyarországon, sem máshol. Még ha Európai Unióról is beszélünk. Mert akkor hozom a saját példámat erre, és akkor tegyük mérlegre. Az egyik serpenyőbe betesszük azt, hogy itt körülbelül 1,5 millió migráns papírok nélkül végig grasszált Európán, mint a sáskahad. Nekem meg nincs állampolgárságom, pedig én Európai Uniós állampolgár vagyok, mivel fölvettem a magyar állampolgárságot, nekem megvonják a szlovák állampolgárságot. Ez az Európai Unió intézményeiben rendben van, ahogy a migráns dolog is rendben van. Hát akkor hogy van ez? Mind a kettő nem lehet rendben. Én itthon vagyok, én nem készülök sehova, nem készülök senkinek a munkáját elvenni, a lakásából kitúrni, és nem készülök sehova elmenni, jól élni munkanélkül, mert nekem azt mondták. Hát ilyen nincsen. És erre reagáltam, és kaptam hideget, meleget, tévé jött, Pátria rádió Pozsonyból, meg el kell mondjam, hogy a legobjektívabb riportot a teljesen szlovák nyelvű Joj TV adta le. Teljesen objektív. A Boom portál, az új szó, és a Paraméter portál írásait nem fogom idézni, főleg a Paraméter, amilyen alpári stílus, az egyszerűen minősíthetetlen, arra nem is reagáltam, nem reagáltam egyikre se tulajdonképpen, mert nem tartom méltóra. Én azt mondom, hogy ez az utca nem az az utca, amiben én hajlandó vagyok bemenni. Én bárkivel leülök korrekt módon elveket felsorakoztatni beszélgetésre, de hát nem akarok senkit megsérteni, de azért kimondom, hülyékkel fölösleges vitatkozni, mert a rutinjukkal győznek le téged. Nem sok értelme van. És ez oda vezetem vissza, hogy most már egy jó ideje Európában jellemző ez a, hát én most már elneveztem, de többen is használják nagy örömömre, ez a liberál fasiszta nézőpont, tekintsük a sajtót, az írottat, vagy a televízió, rádió, vagy egyes portálokat. Tehát tudjuk, mindenki most már be tudja nagyjából lőni, hogy kik a baloldaliak és kik a nemzeti beállítottságú, mert azért akad ilyen is, nem sok, de akad. Hát az nem lehetséges, hogy itt ma Európában, az Unió közepén 2016-ban valakit büntessenek azért, mert van egy véleménye, ami történetesen, most már divatos az is, hogy fősodratú média véleményével nem egyezik. Az hogy lehet, hogy Magyarországon bizonyos népcsoportokat nem lehet bűncselekmény után megnevezni? Tehát az el van hallgatva. Ha ugyanezt a bűnt elköveti egy magyar ember, aki nem tartozik sehova, csak pusztán magyar, akkor igen. Szóval ezt nem tudom elviselni. Hát ha ez a liberális egyenlőség, akkor majdnem visszasírom a 89 előtti brezsnyevi kommunizmust. Hát azok csináltak így. Csak akkor volt egy
nagy különbség a mostani, visszatérek az új szóra, akkor az új szó is írta maga szamárságait, tehát Brezsnyev elvtársról, Huszák elvtárs, Kádár elvtársról, meg a többiekről, de az egész ország tudta, hogy az egy marhaság. Mindenki megvette az új szót, mert az egyetlen magyar felvidéki lap volt, napilap volt. De mindenki úgy vette meg, hogy hátulról kezdte lapozni, ahol a televízió műsor volt, meg a sport. Ahol elolvastuk a futball eredményeket, mert úgy is tudtuk, hogy ami előre van, meg a közepe felé, abból egy szó nem igaz. És megvoltunk. Most meg oda jutunk, hogy a más véleményért most már majdnem becsönget a rendőrség, vagy megfenyegetnek, mint engem például, hogy a munkahelyemről fognak kirúgni. Ezért? Hát milyen országban élünk, milyen társadalomban élünk? Miközben folyamatosan azok gyalázkodnak, akik önmaguk felé a minimális kritikát, nem gyalázkodást, kritikát nem tűrik el. Tehát akik eleve soha nem szerették hallgatni, hogy azért talán mindenben nekik nincs is igazuk. Talán minden nem is úgy volt, ahogy ők azt beállítják. De én ezt látom, mert, és itt a felvidéki magyarságra ez átragad, mert úgy, ahogy én is, a felvidéki magyar ember inkább a magyar sajtót követi. Nézzük a szlovákot, de nem annyira, mert az életünk befolyásolója tulajdonképpen érzelmileg Magyarország. Nem is szeretem mondani, hogy Szlovákia. Nem a felvidéki szlovák sajtó. Ő akkor foglalkozik velünk, amikor abból hasznot remél, lásd állampolgárság körüli cirkusz. Vagy akkor foglalkoznak velünk, amikor a bősi táborba át kellett venni Ausztriából 500 menekültet. Miért nem vitték el például a szlovákok föl Zsolna környékére azt az 500 menekültet? Az hogy van az, hogy a pénzeket, az államilag leosztott pénzeket nem a délvidékre, nem a magyarok által többségében lakott területre nyomják, de a migránsokat igen. Hát azért ne nézzenek már madárnak, minden magyar nem hülye. Lehet, hogy úgy nézünk ki, de nem így van. És nekem ebből elegem van. A legfrissebb pedig, mi is? Ja, hát a közismert, nem tudom, ügyvéde még, azt is hallottam, hogy kizárták az ügyvédi kamarából, ez a Dániel Péter nevű emberke, aki, ha jól emlékszem, a gólymotorosokkal szembe egy pert elvesztett, talán pénzbüntetése is ítélték, ezt pontosan nem tudom, és akkor lelépett Izraelbe, és most onnan okádja a magyarokra semmi jót. Tehát a kerítésen kívülről kiabál. Na, én azt elolvastam. Az ő megosztása, illetve rövidke írása arról szólt, hogy a Saul fia című film európai elismertségű, valami nagy díjat nyert itt Amerikában talán. Az Oscar előszobájának szokták ezt mondani. Én ehhez csak gratulálni tudok, hát hogyha jó, akkor legyen jó. Ez egy mondatig neki is tetszett. A második mondattól kezdve, Horthy Miklóstól kezdve, Vasalberten keresztül, akit dilettánsnak nevezett, a Matyó babáig, a rovás írásig szitta a magyarokat. Én úgy megkérdezném tőle, hogy nem tudsz úgy örülni, hogy a másikat nem bántod. Örülj a saját sikerednek, én tudok hozzá esetleg gratulálni, ha láttam, de nem láttam. No, de miért kell másokat bántani? Úgy tudsz csak örülni, hogy a másikat közben szidalmazod? Miközben ő, és olyanok, mint ő, a legkevesebb, a legkisebb kritikát sem hajlandók elviselni. Aki próbálja őket csak óvatosan kritizálni, azt abban a pillanatban helyreutasítják. És ellátják mindenféle anti-ilyen-olyan jelzőkkel. Hát hogyan van ez? Most akkor feje tetejére áll a történet? Most már oda jutunk Magyarországon is, és ehhez kapcsolóan felvidéken is, mert felvidéki magyar onnan szocializálódik a magyar sajtóból. Most már oda jutunk el lassan, hogy nem védekezhetünk. Ha valaki nekem Vasalbertet, vagy Horthy Miklóst szidja, vagy folytathatnám Petőfivel, vagy akárki, voltak itt már, szidja, vagy ellopja, hogy Petőfi nem is magyar volt, hanem szlovák volt. Már Mátyás király szlovák volt, itt azt mondják, a román azt mondja, hogy román volt, már minden milyen volt, csak magyar nem. Ha én kinyilvánítom a nem tetszésemet, akkor én vagyok a rossz. Hát emberek,
én ilyen Európában nem szeretnék élni. 89-ben nem azért jártam fel naponta Pozsonyba a főtérre kulcsokat csörgetni, hogy ezt kapjuk érte. Tehát egy igazságos társadalom vízióját szeretném én, de hát egyre inkább úgy látom, hogy az én életem ehhez rövid lesz. Pedig komoly terveim voltak, de nem megy, nem működik, és azt látom fő problémaként, hogy talán azért nem működik ez az egész történet, mert 89-et elhazudták. Itt semmiféle forradalom nem történt. Itt nálunk a Felvidéken, az akkori Csehszlovákiában elterjedt ez a bársonyos forradalom kifejezés. Hát ez szíves engedelmével mindenkinek, ez olyan, mint a fából vaskarika vagy a magyar drótostót. Ilyen nincsen. A forradalom az forradalom. Ott fegyverek rossz esetben szólnak, csontok törnek, vasvellákat hegyeznek, és ott vér folyik. Az forradalom. Bársonyos forradalom az mese. Az a hófehérke és a 7 törpe története. Ilyen nincs. És az emberek ezt megették. Én emlékszem vissza nagyon jól, mert még mindig többet értem a szocializmusban, mint a nem, ebben a demokráciában, hogy 89 után a párt fejesek hogyan meg voltak ijedve. Úgy lapítottak körülbelül 1 évig. Aztán rájöttek, észrevették, hogy itt semmi nem történik. És kinyílt a csipájuk. Abban a pillanatban megjelentek az újonnan keletkezett pártokba. Kinőttek ilyen-olyan pártokba, mint gomba eső után. Ennek a legékesebb példája talán az SZDSZ Magyarországon. Igen, hát hogyha igazságos eljárás van, én eleve már nem értem, hogy ezért eljárást kell kezdeményezni, de akkor tessék ismertetni azt is, amire az ember reagál. Nem kivenni 1-2 mondatot az én reakciómból, mert az se hangzott el teljes egészében, ezt be tudom bizonyítani, mert mind a mai napig, mind a 2 az oldalamon ott van, és én azt nem fogom levenni, mert ha valamit oda felraktam, azzal én egyetértek. És én továbbra is azt mondom, hogy kikérem magamnak, hogy engem bárhol, az én otthonomban, vagy bárhol a nemzetiségemért, a fajtámért, akárki, legyen az cigány, norvég, zsidó, vagy akármilyen más ember, engem, hát nem tudom, kérdőre vonjon, vagy szidalmazzon. Hát miért is? Én nekem nem szokásom senkit, semmilyen népet szidalmazni, egész addig nem is védekezek, amíg ahhoz nem nyúlnak hozzá, ami az enyém, ami megmaradt nekünk 1920 után. Hát, ha már csonka Magyarországon se lehetünk mi otthon, akkor kérdezem én a politikusokat, vagy bárkit, akkor hol? Itthon Felvidéken azt mondják, hogy takarítsam magam a Duna másik oldalára. Ugye az állampolgárságom már nincs is. Eddig is ezt mondták. Ha nem tetszik, takarodjunk el. De hát ez a mi szülőföldünk. Én nem is azért vettem fel ezt az állampolgárságot sem, hogy én elköltözzek Magyarországra. Eszem ágában nincs. Én itt vagyok itthon. Ezen a Felvidéken. Nekem ez a szülőföldem. Hazám még nem is volt. Most sincs. Az én hazám nem az, amit ma Csonkahonnak hívnak, hanem attól egy kicsit nagyobb. Én azt tekinteném hazámnak. Az még nem volt. Tehát én kértem, visszatérek az eredeti kérdésedhez, kértem, hogy akkor legyen fölolvasva az is, amire én reagáltam. A válasz az volt, hogy az nem fontos. Hát akkor mi a fontos? Hát hogy létezik? Hát soha nem úgy kezdődik egy verekedés, hogy az egyik visszaüt. Valaki az elsőt üti, nem? Én csak reagáltam. És nem tudom elfogadni, hogy nekünk már lassan az is be van tiltva, hogy védekezzünk. Hát menjünk be, boxolni a ringbe, és akkor te üthetsz, én nem. Hát ez vicces, ez komolytalan. De az emberek esze át van mosva. Nagyon sokan nem látják ezt. A politikai történésekben én aláírom, hogy sok ismerősöm, kollégám nincs úgy otthon, mint amennyire én ezt követem, mert nekem a zene, a földrajz mellett ez a hobbim. Én imádom a politikatudományt, én rengeteget utána olvasok, figyelem és próbálom egyensúlyozni, meg próbálom kategorizálni, hogy mi az, ami hihető, ami hiteles, és mi az, ami kamu. A szlovák állampolgárságom elvesztésével kapcsolatosan politikus engem soha nem keresett meg. Olyan történetről tudok beszámolni, 2 nagyon fontos dolgot el kell mondjak,
hogy akkor, amikor Brüsszelbe minket az Európa Parlament valamelyik a petíciós bizottságba kihívtak, mindnyájunkat meghívtak, akkor ez konkrétan Mészáros Alajos Európa Parlamenti felvidéki képviselő volt, és Bauer Edith. Ők hívtak bennünket meg. A petíciós bizottságban bent maradhatott Gubik Laci barátom, ő az egyik sorstársam, illetve idősebb Lomnici Zoltán. Ők ketten maradhattak a teremben, bennünket többieket kiebrudaltak a meghallgatásról, és hozzá kell tegyem, hogy akkor a repülőn elkísért bennünket Berényi József. Erről mindenképpen szólnom kell, tehát ahogy mi nem szólalhattunk meg, úgy Berényi sem szólhatott hozzá, hiszen nem tudom, hogy ezt hogy képzelték el. A másik dolog pedig, akit meg kell említenem, politikus, de úgy szállt be ebbe a kérdésbe, mint jogász, ügyvéd, Gál Gábor nevét kell megemlítenem, aki a Kassai Alkotmánybíróság azon tárgyalásán, amely végre megtartatott, ő képviselt bennünket, mint ügyvéd. Tehát ők ketten. Berényi József ugye az MKP-nak az elnöke, a Gál úr pedig a Most híd képviselője. Ha jól tudom, most is. Nem tudom, a listán most rajta van. De ő, mint civil ember jött oda. Voltak, akik megjelentek ott, most mit tudom én, a választások előtt a Híd Most pártnak az elnöke is ott volt Kassán, de hát akkor azért tudtuk, hogy közel vannak a választások. Tehát ilyen dolgokat a magamfajta idősebb korosztály már nem nyel le. De konkrét kérdések, hogy most itt de mennyire felvetették volna, például a pozsonyi parlamentbe, erről nem tudunk. Ha kevés valamikor az újszülöttek száma, akkor az el fog érni előbb-utóbb az alapiskolákig és a középiskolákig is. Hát ez a gödör most már évek óta tart. Nálunk a mi iskolánk tud tartani egy 500 létszám fölötti standardot, mert a felvidék legnagyobb magyar gimnáziuma vagyunk. Mindig is az voltunk, most is azok vagyunk. Az iskola jó hírnevű, ehhez kétség sem fér. Nyilván lehetne jobb is, talán volt is jobb, én is ott dolgozom, de ez nem annak a függvénye. Itt most veszélybe vannak a kis magyar iskolák. Talán fontosabb lenne ezeket megvédeni, mert ebben az országban, ha valahol valamilyen magyar iskola megszűnik, azt újra indítani szinte lehetetlen. Ahhoz politikai akarat kellene a legfelsőbb szinteken. Most a szlovák állam magyarokhoz való hozzáállását meg hadd ne részletezzem, az világos. Az nem volt jó, most sem jó, és merem állítani, hogy nem is lesz jó. Mikor hallom a magyar hírközlő eszközökben, hogy milyen kiválóak a magyar-szlovák kapcsolatok, hát az ember itthon van és hangosan tud nevetni. Nem így van. Lehet, hogy a ipolyhidakról vagy a gazdasági együttműködésről bizonyára írnak alá fontos dolgokat, majd talán Komáromnál is megépül a következő új híd, mert kampányolnak már vele 20 éve legalább, ez olyan, mint Budapesten volt a 4-es metró, ez ilyen örökzöld téma. De hogy jobb lenne, ezt nem merném állítani, vagy jó lenne, hiszen a kényes témákhoz, és van belőle, bőven, és nem csak az állampolgárság, hát nem mernek hozzányúlni. Hát ez is számomra érthetetlen. És nem is tudok mire gondolni. Hát a Kárpát-medencébe testvérek között is mondjuk 14 millió magyar él, ha vastagon fogalmazok. Ha szlovákokat veszem, csak most a magyar-szlovák viszonyra akarok utalni, a lakosság ennek az országnak 5,3 millió. Ha kiszedem belőle a magyarokat, kiszedem belőle a cigányokat, az egyéb nemzetiségűeket, meg azokat, akiknek a felmenőjük talán második generáción elég lenne visszamenni, már magyarokba ütközünk, nem sok marad belőlük. És akkor itt van egy alig létező nemzet, meg ehhez képest egy tömb magyarság, és nem merünk kérni. Nem merünk kérni úgy, hogy tulajdonképpen, ha ide bármelyik hivatalban lévő magyar politikus eljön, ide Komáromba, Pozsonyba, akkor hazajön. Azért ne játsszuk már azt, hogy
hogy nem tudunk történelemből leérettségizni. Ez számomra a legszomorúbb. Én a magyar történéseket figyelem, és nem értek dolgokat, hogy például egy Nyírő József, egy Vasalbert nincs benne a nemzeti alaptantervben. De benne van egy, inkább nem mondom ki a nevét, nehogy pertakasszon a nyakamba, a Bugyuta verseivel, ahol, hát én nem is tudom azt értelmezni, hogy a végén a gyerek, ha elolvassa, talán tényleg megfogja a körzőt és bedugja a konnektorba. Ez benne lehet. Hát én nem hiszem el, hogy az irodalom, a kultúra fejlesztése ebbe az utcába megy be. De eszembe jut, hogy valakinek ez nyilván jó. És elszalad a fantáziám, hogy kinek jó ez. Kiknek jó ez, ha a nemzet le van butítva, és például történetesen beteg. Ez Felvidékre is vonatkozik. Bármilyen kormány van, jobb vagy baloldali, teljesen mindegy, az igazság, az iskola és az egészségügyből vannak elvonások. Itt-ott valami juttatás van, hogy azért hangosan nekiabáljanak. Hát annyira logikus, és ezt a japánok már megcsinálták 1960 után, hogy egy nemzet, ha buta és beteg is, az nem fog prosperálni. Ezt azért mondtam 1960-at, mert fölvettek egy hatalmas kölcsönt annak idején a japánok, és az egészet az iskolarendszerbe fordították bele. Meg lehet nézni, hogy hol van ma Japán, meg hol vagyunk mi. Én azt gondolom, hogy a tudással, és itt azokra a kollégákra gondolok, akiket szerte az országban ismerek. Én úgy gondolom, hogy a felvidéki magyar pedagógus társadalom tudásával nagy probléma nincs. Hát futballistában is van jó, meg gyönge, meg még jobb. Hát ez nálunk pedagógusoknál is így van. Nagyobb problémát látok az öntudatra való nevelés terén. Ott bizony erős hiányosságok vannak, mutatkoznak. Én sajnos itt élek, én azt gondolom, most már 32. iskolaévemet töltöm, a magyar öntudat tekintetében a gúnyhatárokon kívüli magyarságot, ha figyelem, sajnos azt kell mondjam, és ez az én szégyenem is valahol, a felvidéki magyarság a gyönge láncszem. Sokfelé jártam, az összes magyarok által lakott vidéket bejártam már. Több helyen sokszor is voltam. De mindenhol erősebb magyar öntudatot tapasztaltam, mint itthon. Ezen biztos, hogy lehetne segíteni, csak akarat kell hozzá, és egy fontos dolog kell hozzá, hogy az oktatási intézményekbe, óvodáktól egészen hát egy egyetemünk van, középiskolákon keresztül az egyetlen egyetemig, a vezető pozíciókba olyan embereket kellene beültetni, akiknek az öntudata, tehát a magyarság tudata a helyén van. Mert anélkül nincs is miről beszélni. Mert egy intézményvezetőnek természetesen dolga bebiztosítani a gyerek létszámtól kezdve a rengeteg bürokratikus dolgon keresztül egészen a számlák kifizetéséig, tehát jöjjenek a pénzek a lakhatási költségekre, a kollégák fizetésére, takarítani, stb. De nem überelheti semmi a nemzeti öntudatra való ébredést. Mert akkor úgy néz ki a társadalom, mint ahogy a felvidéki társadalom kinéz. És itt egy picit visszautalok a 2,5 pártra. Szóval az abnormális dolognak tartom, hogy annyira nem öntudatos a felvidéki magyarság, hogy megenged magának 2 magyar, meg egy fele más nem is tudom milyen, arról nem szeretek beszélni. Hát ez ennyien 467 000 vagyunk papíron. A 11-es népszámlálás ezt mutatja. Most ide még 2 párt is sok. Volt ennek egy olyan története a 90-es évek közepe vége felé, hogy kérte az itteni magyarság, hogy egyesüljenek az akkor is szétszórt pártok. Megtörtént az egyesülés. Most valakiknek a személyes érdeke, nem tudom, hogy anyagi vagy milyen ambíciója, ezt keresztül húzta. És megtörtént a felvidéki egységes magyarság, pártba gondolkodok most, szétverése. Itt megint jön a örökös kérdés, hogy
kinek jó ez? Ki van a háttérbe, akinek ez belejátszik a lapjaiba? Hát, hogy nem a felvidéki és nem az összmagyar, abban biztos vagyok. Akkor valakinek ez jó. Miért is? Az, hogy itt egyesek, kettesek a felvidéki magyar politizálásból nagyon szolíd nívón élnek, az egy dolog. Még engem ez se érdekel, éljen szolíd nívón. De a gyökértől nem szakadhat el. Ha az lesz a fontos, hogy neki XY-nak, meg néhány pártársának szép élete legyen, és mindig eljönnek a választási, ezek a reklám hadjáratok, hogy is mondják ezt hivatalosan? A kortes hadjáratok, és akkor ígérgetésekkel megint megtelik az összes padlás, és utána ráveszik a felvidéki magyarságot, hogy mégis menjenek el, és megint nem történik semmi. Most megint egy olyan helyzetben vagyunk, hogy jó lenne, hadd mondjam ki a nevét, jó lenne bejuttatni az MKP-t a parlamentbe, mondom én, aki sose voltam annak se a tagja, és rengeteg hibát látok, még a jelenlegi MKP-nál is, még a vezető pozícióknál is, én látok problémákat. Hogy mire gondolok, akkor mondjak egyet. Például itt van ez az autonómia tervezet, ami végre valahára, hát szinte a egyszerű nép kierőszakolta, hogy álljatok már elő az autonómia tervezettel, mert évek óta ígérgetitek. Most megvan ez, elkészült, de hát engem zavar. Lehet, hogy kevés embert zavar ez, de a szövegből hiányzik az a szó, hogy autonómia. Akkor miről beszélünk? Megint ott tartunk, hogy nehogy valakinek az érzéke, nem tudom én micsodáját megsértsük. Könyörgöm, hát mi voltunk deportálva, mi voltunk kitelepítve. Szinte nincs olyan család a felvidéken, aki valamelyikbe a kettő közül, vagy akár mind a kettőbe, mint én is, érintve ne lenne. Hát nekünk azt sem mondták, hogy elnézést. Nemhogy még kárpótlás. Itt vannak nemzetek, akiket mindenhol, mindenért kárpótoltak előre, nem tudom, 200 évre. Hát nekünk azt sem mondta se a cseh, se a szlovák, se a román, hogy bocsánat, vagy a francia. A kárpótlásról még nem is beszéltem. És akkor az van a felvidéki magyarok többségében, hogy hát ezzel már úgyse lehet csinálni semmit, ennek az ideje már lejárt, és idézem itteniesen, itt élünk, fölvidéken, nem tehetünk semmit. Ez itten már Szlovákia, itt élünk Szlovákián. Hát már eleve ez a szószerkezet is vissza van fordítva a szlovákból. A magyar ember így ki se fejezi magát. Tehát magáévá tette, el ne felejtsük, hogy a sokszor ismételt hazugság az igazság lesz. Sok időnek kell eltenni addig, amíg az embereknek az alapvető dolgai fognak hiányozni, és akkor majd kimegy az utcára, mert már akkor nagy baj van. Na de hát már eltelt a gangsterváltás óta is 26 év. Nekem ez a legnagyobb csalódás. Én azt hittem, rosszul hittem. Én úgy látom, hogy le volt ez is zsírozva. Megint valakiknek a professzor urat idézem az Echo TV-ből, hogy is hívják az öreg urat, a Bogár Lászlót, hogy a meg nem nevezhető háttérhatalom, ugye ki nem mondjuk a nevét, mert akkor mi fog történni. Az emberek, aki nem vak, úgy is látja. És én nem hiszem, hogy politikusok, vezető politikusok ezzel nincsenek tisztában. Ezt nem hiszem. Ennyire naív nem lehet senki. Nekünk ebből is már elegünk van. Tehát mi felvidéki kisebbségbe szorult magyarok szeretnénk valahova kapaszkodni. Na hova tudunk? Hát az anyaországba. De hogyha azt látjuk, hogy az anyaországnál sem a külhoni, a gúnyhatárokon túli magyar az első, akkor mibe kapaszkodjunk? Mert itthon már nincs mibe. Mi, úgy látom én, hogy mi az anyaországnál is magyarok, itteniek vagy csonkahoni magyarok, második helyen vagyunk kezelve. Én ezt így látom, és nekem ez a véleményem. Szóval, hogy mi a kiút ebből a helyzetből? Sok-sok aprólékos munka, én úgy látom, sok helyen a családokban, a társadalom alapsejtje a családban van. Tanárként jól látom, a gyerekeken látszódik, hogy ki milyen közegből jön,
érzelmi szinten, tehát nemzettudatilag otthon mit kapott, vagy mit nem. Mert a középiskolába nagyon sokat lehet hozzátenni, de sokkal nehezebb a munka akkor, hogyha a gyerek otthonról netán ilyen téren nem hoz semmit. Tehát családokban a nulláról kell kezdeni, igenis a legfontosabb az, a családon belül is, hogy vagyunk mi, család és a nemzet része vagyunk. A mi családunk egy nemzet, a magyar nemzet része. Ez az egyik. A másik. Rengeteget tehetnek az iskolák, hát a családon kívül ki más. Világos, hogy az iskolák, ahol olyan pedagógus gárdának kellene dolgozni, és minden órán ezt be lehet egy kicsit súvasztani, bele a földrajzba, a fizikába, a történelemről, magyarról nem is beszélek, ahol igenis kell ezekről a dolgokról beszélni. Nem mehetünk el úgy, mert nálunk ugye nem nemzetünnep egyik se, hogy valamilyen fontos magyar megemlékezésünk, nem minden évfordulónk ünnep sajnos, hogy ne essen róla szó. Minden órán. A fizikán is, a matematikán is. Hogy minden egyes kolléga 3 mondat erejéig, az nem hiszem el azt, hogy az nem fér bele. Azzal nem vesztettünk semmit. Mert nyilván, ha többen mondjuk, hitelesebbnek fog látszani. És utalok még egyszer, a tanári kar, vagy a tanítói kar általános iskolákban, és az iskola vezetése. Nem tudom, mekkora iskolákról van szó, van, ahol 2 helyettes, van, ahol 3, ahol sok gyerek van, tehát az iskola vezetése és a tanári kar is egy húron kell, hogy pendüljön. Ha ki van írva az épületre, hogy ilyen-olyan magyar tanítási nyelvű alap- vagy középiskola, akkor tessék úgy viselkedni mindenkinek, aki oda bemegy tanítani. Tehát üres szólamokkal, itt-ott megemlékezvén, itt-ott ilyen-olyan beszédekbe említést teszünk, hogy hát igen, mi magyarok vagyunk, ez kevés, ma már kevés. Hát rengeteg olyan, még pedagógus ismerősöm is van, akinek bár a törvény már nagyon régóta, 90-es évek elejétől engedi, hát nincs magyarul a neve. A hivatalos irataiban nincs magyarul a neve. A magyar iskola pedagógusának. Hát akkor ugye az ilyen miről akar beszélni? Milyen nemzeti öntudatról, meg kinek? Ha én nem tudok hiteles lenni, nem vagyok elől a jó példával, akkor senki nem fog. Meghallgatják, mert a gyerek jól nevelt, nem fog nekem ellenkezni, meghallgatja és gondolja magába azt, amit jobb, ha nem hallok. Hát jó példa, annál hitelesebb nincs. És a egyházokra is kitérnék. Én római katolikus vallású vagyok, és itt ugye azt tudni kell, hogy a katolikus egyházfő az nálunk szlovák. A református egyháznál más. A református egyháznak a teljes vezetése magyar, hiszen Komáromban van a püspök, akit személyesen ismerek és tisztelek. A katolikus egyháznál olyanokat nem lehet elmondani, vagy miért nem? Ugye? Meg is kérdezem, miért is nem? Azért abban a prédikációba is bele lehet fűzni sok mindent. Jó, hogy a katolikus templomokban nem fog kint lógni a piros-fehér-zöld koronás címeres lobogó, mert oda 1 órán belül szlovákok mennek misézni. Ezt még én is el tudom fogadni. De hogy a magyar embereknek megtartott miséken ne lehetne nemzeti öntudatról beszélni 3-4 mondatba, ezt én nem tudom elfogadni. Hát valamikor, menjünk vissza a történelembe, magyarul se volt szabad misézni Magyarországon, mert latin volt a hivat, csak kialakult, és az is több 100 évig tartott. Itt volt a török 150 évig, itt voltak az oroszok, és azért csak itt vagyunk. De most úgy látom, hogy akkora mértékű a lemorzsolódás a nemzeti gondolkodás terén, tehát annyira fogyunk itt a felvidéken, hogy ez már tragikus, és fölütött a fejét egyfajta gúny a másik részének a oldaláról, a társadalom másik részéről, hogy minek ez a szélsőség. Tehát magyar emberek kérdezik, akár tőlem is, hogy minek ezt állandóan abajgatni, ez már szinte szélsőség, minek ez a meldöngető, magyarkodó, mi az, hogy magyarkodó? Mikedni lehet még?
Mert ez benne van a szótárunkban most már, hogy magyarkodik. A szlováknak nincs ilyen szava. Az orosznak szintén nincs, a csehnek szintén nincs. Csak 3, amit perfekt ismerek. Nem tudom, az angolban van-e, annyira jól nem tudok angolul. Mi meg azt mondjuk, hogy nem kell magyarkodni. Most már szitokszó az, hogy magyar lassan, vagy nemzeti. Ezen élcelődnek, ezen gúnyolódnak. És ha valaki kikéri magának, akkor abba a pillanatban jön a rasszista, fasiszta, antiszemita, én nem tudom micsoda. Pedig csak nemzeti. És itt alapvető problémának azt is látom, hogy a trianoni gyalázat után ugye volt egy néhány év a Horthy korszak, ami azért helyre tett sok dolgot, mindet nem győzött, mert aztán vége lett annak is, de azért voltak javulások ilyen téren is, egészen biztosan, nem csak gazdasági téren. De aztán megint jött a szocializmus a II. Világháború után, és valahogy megint a magyar nemzeti öntudat csonka Magyarországon rosszabb volt, mint a környező gúnyhatárokon kívüli országokban magyar iskolákról beszélek, bárhol. A nyertes országok egy egészséges, nacionalista, most pozitív értelemben mondom, nemzeti öntudatot nyomtak a sajátjaikba, a románba, a szlovákba, a szerbbe, és azt kell mondjam, hogy igaza van, abban nincs, hogy Mátyás királyt is ellopják, tehát ezt most ettől tekintsünk el, de az ő fejükkel gondolkodva, az ő szemszögükből nagyon jól csinálták, a mi kárunkra. És mi volt csonka Magyarországon? Hát ez a proletár, internacionalista, mindent mondjunk, csak azt nem mondjuk ki, hogy magyar. Mert az bűn. Elhitte a csonka honi 10 millió ember, hogy bűnös nemzet. Miért is? Itt ennek a gyökere, azt hittem, hogy elszakadt 89-be, és hát sajnos úgy látom, hogy nem. Persze minden nem fekete, én nem azt mondom, mert vannak eredmények. Nekem is szimpatikus, ahogy Magyarország miniszterelnöke kiáll, most például migráns válság idején, igenis úgy állt ki a magyar érdekek mellett, ahogyan kell. Meg is kapta érte a jelzőket, ő is volt már fasiszta, meg antiszemita, meg én nem tudom micsoda, de neki lett igaza. Ez a helyzet. És valahogy ezt az utat kell járni, kényelmetlen, a saját bőrömön tapasztalom, mert nehéz így létezni, nagyon nehéz így, de az értékrend a fejekbe egyszer helyre kell, hogy kerüljenek. Van az embernek egy családja, meg van egy nemzete, minden más csak ezután következhet. Olyan nincs, hogy ezt megelőzi akár a pénz, vagy nem is tudom mi, vagy a másnak akarok megfelelni. Én nem szeretnék megfelelni senki másnak a saját lelkiismeretemen kívül. És méltó akarok lenni a magam kicsi módján azokhoz, akikről mi iskolába tanultunk. Ez az állampolgárság is nekem azért jött. Hát hogyan lehetek én igaz lelkű magyar ember, ha itt a lehetőség, végre kínálják, az őseimtől elvették, én még nem élek vele. És nem élek vele úgy, hogy be is jelentem a szlovák állam felé, hogy igen, itt vagyok, felvettem a magyart is. És akkor mi fog történni? Továbbra is ennek az országnak fizetem az adót. Nem mentem innen sehova, és nem is fogok. Én nem tudom elfogadni ezt a kettős mércét, no végre eszembe jutott ez hogy vannak az egyesek, és vannak a kettesek. Ja, majd meg a sor végén, jaj, ti is vattok. Hát én ezt nem tudom elfogadni.